Úgyhogy a programunknak az lesz a célja, hogy vigyázzunk a gyerekekre, támogassuk az aktív versenysportolókat, és utána a cél az, hogy nekik legyen egy egészséges, hosszú felnőtt életük, és akár legyen egy nagyon sikeres senior sportpályafutásuk, amit nem valamilyen műtéti beavatkozást követően abba kell hagyni, hanem hogy ténylegesen vigyázni tudjunk a szervezetükre. Épp testben, épp lélek, tényleg így Igen. van, és nem csak azért, mert hogy akkor nincs fájdalmunk, és akkor van időnk jó kedvűnek lenni, meg van minden, hanem így, ahogy mondott, a közösségi eseményekben, mozgásban, helyszíneken, bármilyen tevékenységben részt tudunk venni, akkor az egyfajta szellemi felszabadulás, hangulatilag is egy nagyon pozitív és nagyon jó dolog. Úgyhogy ezért fontos az, hogy fizikailag rendben legyünk, és azért a lézerrel, meg egyáltalán általános napi aktivitásunk fenntartására sokat tehetünk. Mindenkit szeretettel üdvözlök a Safe Laser Fényidők Podcast műsorában. Rózsa Tamás vagyok, a cégnek a tulajdonosa, és a mai magazinunkban Gajdos Tamás lesz a vendégünk, ismert műsorvezető, riporter és sportmotivátor. Szeretettel üdvözöllek, Tamás! Szervusztok, köszönöm a meghívást, örömmel tettem neki eleget. És mivel egy éve ismerjük egymást a lézerrel kapcsolatban, tavaly találkoztunk először, amikor a kozmetikai projektünket indítottuk, és abban kértünk föl téged, hogy legyél az egyik férfi modellünk, aki használja az arcán a lézert. Hát igen, már látszott már, hogy 60 felett kezdett szétesni az arcom, és ez remekül bevált, ez a kék, akkor még a kék lézert használtam. Igen, az egy kevert lézer, egy kék infravörös lézer volt. Igen. De ha jól emlékszem, akkor téged nem igazából a kozmetikai része érdekelt a dolognak, hanem a sportregeneráció, meg a sportsérüléseknek a gyógyítása. Igen, mert éppen akkor volt egy sajnálatos válsérülésem, azt megelőzően néhány héttel, és azt javasolták, hogy talán még nem szorulok műtétre, próbáljuk meg ilyen lézeres kezeléssel gyógyítani a sérülést, és valóban hatékony volt. Teljes megoldást ugyan nem nyújtott, de a fájdalmat csillapította, és utána végül műtétre került sor, de abból való felépülésben, regenerációban is nagyon sokat segít. Azóta is használom szinte nap, mint nap. Mi volt a sérülése? Tehát milyen Hát egy sajnálatos, futás közben egy sajnálatos botlás volt, elestem és kitámasztottam karommal, és úgy van szerencsétlenül sikerült megrántani a vállamat, itt egy részleges szakadás volt, amit aztán így próbáltunk helyre tenni, végül egy kis segítség, egy kis varrásra szükség volt, de most azóta már rendben van tényleg, és ezt a gyógytorna mellett a mindennapi rutinba sikerült beépíteni a lézerkezelést is. És neked a sportpályafutásod az valami egészen elképesztő. Tehát én úgy tudom, az atlétikába indultál el, gyakorlatilag mindent megnyertél. Igen, az a drámai egyébként, hogy hát most már több mint 50 éve, hogy futok a tájékozódási futással, később atlétikával foglalkoztam, 8-10 év volt a versenyszerű sportpályafutásom, és az alatt sose sérültem meg, sőt, 10 évvel ezelőttig sem, vagy a tavalyi évig sem lehet mondani, nem volt olyan, ami szakadás vagy komolyabb műtéti beavatkozást is igényelt volna. És hát ez egy ilyen szerencsétlen mozdulat, még azt sem mondanám, hogy túlterheléses, vagy nem tudom, milyen ütközés egy kontaktsportágban, hanem egy szerencsétlen esés és egy vállrándulás, és már kész volt a baj. Hát igen, a futás az mondjuk jellemzően nem egy nagyon sérülésveszélyes sportág, azért is szerettem űzni, bár terepen futva azért mindig megvan az esély annak, az ember megbotlik valamelyik a tájékozódási futásban. Nem csak, hogy terepen, földutakon, hanem az erdő, mezőn, bokrok között, sziklákról ugrunk le, mászunk föl, stb. Tehát sok minden lehetett volna, sose volt semmi komoly gondom, és hát most jó, hát az idő múlik az ember, az 50 év alatt csak előbb-utóbb beleszalad valami kisebb bajba, de akkor jó jön egy ilyen segédeszköz, amivel helyre. Rajtad az idő múlásra az nem látszik, tehát pont hát köszönhetően a kék lézernek, ugye, mert az nagyon sokat dobott, egy 2 hónapos sorozat volt, azt hiszem körülbelül addig használtuk intenzíven, és tényleg kimérhetően. Én magam ugye megszokta az ember a saját arcát, az nem lát nap mint nap változást, de a mérések és a fotók, ugye bőrgyógyász szakorvos dokumentált az eseményeket, az mutatott pozitív változást, úgyhogy
csak ajánlani tudom hölgyeknek, uraknak egyaránt. Hát az ilyen emberek miatt viszik föl előbb-utóbb 100 évre majd a nyugdíjkorhatárt, Igen, mert felháborító. Tehát felháborító. Nem kéne, igen. Én emlékszem, amikor különböző ruhába volt a fotózás, és amikor átöltöztél, akkor így mindenki összesúgott, hogy kockás a hasa. Jaj, hát az... Nem tudom, hogy valami sajátos szögből esetett a fény, mert szoktam mondani, hogy félig már kockás, igen, hogy így vízszintesen megvannak a csíkok, még így hosszába kéne, és akkor... Hát nem, de igyekszem megőrizni a kondíciómat, és semmi fogyókúra, meg semmi speciális diéta nincs. Egyszer a napi 1-2 órányi mozgás az úgy helyre teszi az embernek az anyagcserét, és ha többet égetünk, mint amennyit fogyasztunk ételben, akkor ez nagyjából egyensúlyban tud lenni, úgyhogy semmi nagy titok nincs ebben. A válladról jutott eszembe, mondtad, hogy még soha nem sérültél meg. Én egész pici korom óta sportolok, nagyon sokáig teniszeztem, síelek, vitorlázom, szörfözöm. Tehát csinálok egy csomó extrém sportot, ami nagyon sérülésveszélyes, és soha életemben nem sérültem meg. De az elmúlt 3 év alatt 2-szer szakítottam le 2 különböző bicepszemet. Mind a 2 totális hülyeség volt. Egyik egy nagy hajó, tehát nem egy megfelelő hajó, hanem egy 10 tonnás hajó után végbordoztam, és lusta voltam már mindig a hajó után úszni, amikor rontok. Úgyhogy megpróbáltam visszahúzni a hajót, és akkor egyből leszakadt. De hogy ténylegesen az van, úgy tűnik, hogy ahogy az ember halad előre az időben, ezek a sérülések, ezek sokkal könnyebben kialakulnak, mint amikor valaki esetleg 15 éves. Hát igen, mert azért az idő múlásával csak veszít a rugalmasságából az izomzatunk, mint hogy minden sejtünk végül is 25-30 éves kortól kezdve öregszik, leépül, nem olyan gyorsan épül már vissza, vagy újul meg, mint korábban, úgyhogy hát ezen lehet segíteni a folyamatos mozgással, egészséges táplálkozással, megfelelő pihenéssel, de a folyamat nem megállítható, legfeljebb lassítható nyilvánvalóan. Illetve hát olyan segédeszközökkel, mint például az a lézer is, de akár a mindennapos vagy heti 2-3-szori szaunázás, úszás, ilyen hidroterápiás kezelés, ami gyakorlatilag annyit jelenthet, hogy az ember úszik, vagy a hideg-meleg vizet váltogat, vagy egy fürdőbe elmegy és regenerálódik, ezek sokat tudnak segíteni. Tehát magyarul te azért, amilyen a megjelenésed, meg az egészséged, ezért teszel. Tehát nem igaz az, hogy a Gajdos Tamásnak annyira szerencsések a génjei, hogy semmit nem kell csinálni, hát nem, és így fog kinézni még 150 Nem, annál is inkább, évesen. mert az édesapám egy teljesen klasszikus, átlagos magyar férfi ember volt, 175 centis magassága, 95 kilóval, hogy megfelelő ehhez való pocakkal, már 50 éves korában, és 40 éves koráig úgy, hogy mozgott, sportolgatott, aztán egyre kevésbé, megjött hozzá a megfelelő kis többletssúly. Édesanyám pedig, ő ugyan jól tartotta a súlyát, és nőhöz képest egy slankabb alkat volt, de ő például nem tudott, nem is szeretett, és félt is a kerékpározástól, úszástól, tehát az abszolút antisport ember volt. Reggelente tornázott egy 10 percet, azért az megvolt, és ő tovább is élt 84 éves koráig, 80 évesen még nagyon aktív volt, tehát meg is jött már nála is ennek a hozadéka. Tehát genetikailag nem mondanám, hogy valami csodálatos útravalót kaptam, viszont 15 éves koromban addig is mindenféle sportokat kipróbáltam, de attól kezdve belekerültem egy olyan közegbe, Monspart Sarolta által inspirálva tájékozási futásba, ahol egyrészt intellektuálisan is egy nagyon összetett és magas színvonalú társaság volt, ugye már kevesen tudják, hogy a tájfutás kicsit olyan, mint a sakk, hogy rengeteg gondolkodni, kombinálni való, hogy egy térképen kell megtalálni különböző pontokat. Mindez futás közben, igen. Tehát hogy ebben egy fizikai és szellemi kihívás egyaránt van, és intelligens emberek között nagyon jó információk áramlottak befele, ami nagyon fontos, tehát nem csak a fizikai, a mentális egészség is, és a fejlődés is, hogy biztosítva legyen már kamaszkortól kezdve. És ez az intellektus azért volt fontos, mert számomra meggyőző és a saját életvitelükkel is példát mutató emberek voltak, akiknek automatikusan követtem az életformát, és én is úgy éltem, hétvégeken nem a diszkóban voltunk, vagy sörözni haverokkal, hanem versenyeken, különböző helyén az országnak. És én így szocializáltam, így nőttem föl, és aztán így maradtam valahogy. Tehát én, mikor a versenysportot abba hagytam, utána is azért minden nap futottam, kerékpároztam családdal, gyerekekkel, és aztán 50 éves koromban jött az újkori versenyzési pályafutása, most már hosszabbra nyúlik, mint az eredeti, most már 17-18. éve
újra versenyzek. Volt ez a 60 évesen, 6 sportágban, 6 bajnoki Igen, cím? 6 évtized, 6 sporták, 6 bajnoki cím. Igen, mert 60 éves, mikor lettem, ez most már lassan 8 éve volt, akkor volt egy ilyen kezdeményezés az akkori televízión, ahol dolgoztam, hogy a munkatársakat, a műsorvezetőket képezzék a social media terén. Egy szakértő hölgyet hívtak, Forgács Mariannak hívják, aki tényleg nagy gurúja ennek a témának, aki egyénileg mindenkinek elmondta, hogy mivel lenne érdemes ő magát bemutatni egy saját Facebook oldalon, saját magát, a műsorét is promotálni, és ez kellett egy egyéni arculat, akinek kutyája van, az azzal, aki főzni tud azzal, aki meg sportol, akkor egy egészséges életmód, centrikus ember, akkor legyen ez a... És hogy hány éves vagy? Kérdeztem, na most leszek 60. 60, nem mond, és milyen, az képest jól nézel ki. És akkor ez lett a cím, hogy Gajdos Tamás 60, és egy kérdő és egy felkiáltójel váltakozik, hogy tényleg. És akkor ott elkezdtem megosztani ezeket a különféle tippeket, illetve az magam életét, hogy hogyan zajlik. És akkor ennek a felvezetésére egy ilyen jó promóciónak tűnt, egy jó ötletnek tűnt, és tényleg be is vált, mert pillanatokat fölment 20 000-re a követők száma, hogy 6 évtized, 6 sportág, tehát előző 60 évben, vagy eltelt 60 évben, 6 féle sportágban milyen eredményeket értem el, és akkor azokat visszahozni egy esztendőn belül mindegyik sportágból nyerni egy-egy bajnoki címet. Mik voltak ezek a sportágok? Milyen sportágok? Hát alapvetően futás alapú sportok, tehát nem túl bonyolult futás, ebből jön a duatlon, triatlon, öttusa, tájékozódási futás, aztán vannak különféle olyan biatlon jellegű, a lézerrán, ugye ez egy kombinált futás, lövészetszám, ugyanez megvan íjászatban, futás íjászat, de hát versenyeztem én a Dakarral is, terepraliban, vagy a Magyar Gyorsasági Bajnokságban, a Hungaroringen is, és úszás külön, a kerékpársport külön is, tehát ezek mind, már nem tudom pontosan melyik 6-ból nyertem, de hát ez csak egy felvezetés volt, mert a következő évben a kerületem inspiráció erre, mert 16. kerületben lakom, igazi lokálpatriótaként úgy gondoltam, hogy úgy hívhatnám fel a figyelmet erre egyébként tényleg nagyon egészséges, családias kertvárosi kerületre, hogy akkor legyen 16 bajnoki cím a 16. kerületnek, és akkor ugyanebből az 5-6 sportágból sikerült ezt is összehozni a következő évben, és ez azóta is. Nem mondanám, most már ezen túl vagyok, hogy hajhásszam az eredményeket, de egyszerűen úgy maradtam valahogy. Tehát egyszerűen minden évben jönnek, a bajnokság hívnak, én felkészülök, elmegyek, néha van sikerélményem is, próbálok motiválni embereket. Most már inkább ez a része az, ami vonz, és ami örömömet lelem. Most volt országos bajnokság, ahol elindultál atlétikában. Igen, atlétikában, fedett pályás országos bajnokság volt, ott 800 és 400 méteren sikerült a korosztályban nyerni, ami viszont sokkal felemelőbb volt, hát ez nagyjából 15 éve így van, hogy többé-kevésbé megnyerem a saját számaimat, de hogy összevontan 3-4 kategória együtt futott, az 55, 60, 65 évesek, és azok között is az 55 éveseket is sikerült megelőzni. Egyetlen ifjú 60 éves sportársammal meccseztünk a végén egy szoros hajrában, de a többieket azért sikerült magam mögé utasítani. Annyira jó példa vagy, mert ugye mi itt a Safe Laser terápiával rengeteg sportolóval dolgozunk együtt, aktív olimpikonnal, volt olimpikonnal, élsportolókkal, és én nagyon kevés ilyen jó példát látok, mint a te példád. Tehát rengeteg olyannal találkozunk, hogy 35 évesen térprotézis, 40 évesen csípőprotézis, és nagyon-nagyon-nagyon kiégnek a szervezetük, az aktív versenysportot miután befejezik, és ugye legtöbbször azért is fejezik be, mert a testük már nem bírja tovább a dolgot. Hát ennek te most a tökéletes ellentétét mutatod. Igen, de ennek is van egy speciális oka, nem tudatos, véletlenszerűen alakult így, tehát először is nem akarok senkit elriasztani, főleg szülőket, hogy gyerekeiket élsportolónak neveljék vagy vigyék, de ez tényleg most már közhelyszerű, hogy maga az élsport egy bizonyos szint fölött azért nem kifejezetten az egészségről szól, tehát teljesítményről szól, ott ki kell hajtani az embernek magából mindent, az edzők és a segítők mind azért dolgoznak, nyilván komoly nagy pénzekről is van szó, és ha csak 5 év, 10 év, de az alatt tényleg mindent beletesznek, amit nyilvánvalóan az előbb-utóbb visszaütés, ezt lehetetlen hosszú távon tartani. Nekem az volt a szerencsém, hogy aránylag későn kezdtem, és elég hamar abba hagytam a versenysportot különböző okokból, tehát az igazán intenzív időszak az 15-25 éves koromig volt, amikor heti szinten versenyeztem, és aztán jöttek a továbbtanulás, egzisztencia, gyereknevelés, család, stb.
De ez nagyon fontos, hogy nem lehet és nem is szabad, és szerencsére én magam sem azt csináltam, hogy nem szabad hirtelen leállni, mert akkor vannak a problémák. Igen, napi hirtelen leállás, az még kardiovaszkuláris problémát nagyon sok. És legalább az, főleg a kardiója, tehát futás, kerékpár, ami tök egyszerű dolgok, de nagyon kellemes átvezetést adnak a civil életbe, vagy a szabadidős sportolás világába. És nekem ezt sikerült megoldani, és akkor ilyen 25-től 50 éves koromig csak ugye ellébec voltam ilyen napi egy órás aktivitásokkal, és aztán 50 évesen belrángattak valami érdekes helyzet folytán, belekeveredtem megint a versenysportba, és azóta leginkább különben úgy, hogy nem is saját szándékból, hanem különféle sportágok promotálására, vagy egy eseményre elhívnak, akár műsorvezetőként, házigazdaként, vagy csak azért, hogy inspiráljam az embereket, és aztán én is kipróbálom, és akkor ott ragadok. Hát ha szerencsém van, akkor nyerek is. De hát ez egyre inkább, most, hogy mondod is, hogy rácsodálkozol, és hogy sokan rácsodálkoznak, én mindig kiakadok ezen, hogy miért, nehogy már én legyek egy különleges csodabogár, mert hál' Istennek most már külföldre is többet lehet járni, és járunk is versenyekre. Ugye itthon hát elég szűk őszintén szóval az élmezőny, különféle sportágokban nem sokan versenyeznek, még 60 felett, de külföldön ez egy teljesen természetes dolog, több száz vagy több ezer triatlonistával, vagy futóval, vagy kerékpárossal találkozunk a külföldi versenyeken, a korosztályomban is. Tehát ott nem egy különlegesség az, hogy valaki 60 felett még kerékpározik vagy fut, és hogy én ezt tartanám természetesnek, és ez kéne, hogy legyen a természetes az ember. Igenis, egyszerűen csak nem hagyja abba, fenntartja az aktivitását, és akkor ez nem feltétlenül versenyszinten, de úgy szoktam mondani, talán szerintelenül hangzik, de hogy mondják, hogy a Forma 1 az autós iparnak a laboratóriuma, tehát amit ott kikísérleteznek csúszszinten, amit ott akkor az előbb-utóbb átmegy a hétköznapokba. Én azt gondolom, a versenysportban is, amit kipróbálnak, egyébként tényleg táplálkozásra, sportszerekre, kiegészítőkre, ez mindig az, hogy egy szolidabb szinten aztán átszivárog a hétköznapi emberek életébe, és hogy én magam is azt mondom, hogy nem kell mindenkinek 60 felett versenyezni, de hogyha én ezt kibírom, és még sokan vagyunk ilyenek, akkor ennek a felét vagy a harmadát napi szinten bárki megcsinálhatja, és az eredménye pedig, hát nyilván az függ a genetikától is, meg sok minden más körülménytől is, de mindenképpen csak pozitív lesz. Nem mondom azt, hogy mindenki ugyanígy fog kinézni, ugyanígy tartja magát, de biztos, hogyha még 50 éves kora előtt lehetőleg, és nem utána, mert utána egyre nehezebb elkezdeni komolyabb sérülések vagy mellékhatás nélkül, fenntartja az aktivitását, vagy elkezd időben még elég aktívan mozogni, akkor a lehetőségek korlátlanok. Ez az egész sport, meg a sport regeneráció az nekünk tényleg a szívügyünk. És most májusban a Testnevelési Egyetemben lesz egy közös sportrehabilitációs konferenciánk, ahol gyakorlatilag azt a programot fogjuk bemutatni, hogy hogyan lehet a sportolókra vigyázni. Tehát, hogy már ez elkezdődik az utánpótlás korosztályban, nekem tínédzser fiam kézilabdázik, és látom, hogy ez egy eléggé sérülésintenzív sport. Nagyon sok kontakt van, igen. Nagyon sok kontakt van, meg ugye amikor elkezdik tínédzserkorban az erősítést, a komolyabb igénybevételt, akkor a gyerekeknek rengeteg mikrosérülésük, mikrotraumájuk lesz, és egy műsorban Kőbár-Ritától hallottam, és szerintem egyszerűen zseniális, és az ő gondolatmenetét visszük tovább, hogy ők ebben az időszakban kezdték el a szívlézer terápiáját a gyerekeknek, mert hogyha ezeket a mikrotraumákat mi segítünk ennek a regenerációjában, akkor nem fog összeadódni, hogy később belőle egy nagyobb sérülés legyen. Úgyhogy a programunknak az lesz a célja, hogy vigyázzunk a gyerekekre, támogassuk az aktív versenysportolókat, és utána a cél az, hogy nekik legyen egy egészséges, hosszú felnőtt életük, és akár legyen egy nagyon sikeres senior sportpályafutásuk, amit nem valamilyen műtéti beavatkozást követően abba kell hagyni, hanem hogy ténylegesen vigyázni tudjunk a szervezetükre. Hát ezért jó az, hogyha a családban van legalább egy ilyen készülék. Én magam is különben megosztom a párommal, meg a gyerekeimmel is, ők is megelőzésként is használják ezt a lézer technológiát, mert tényleg úgy van, hogy gyerekkor már el lehet rontani különféle sérülésekkel a további pályafutását, akár csak a sportnak a szabadidős szintű élvezetét is azzal, hogy itt fáj, ott fáj, ott fáj, meg a másik az, hogy rossz emlékek maradnak. Ez nagyon fontos dolog, hogy van egy ilyen az Aktív Magyarország programban is részt veszek, és ott ennek a vezetője, egy Révész Máriusz mindig ezt mondja, és teljesen igaz ez a szlogen, hogy
hogy legyen élmény a mozgás. Ő nem is sportot mond, mert a sportot Magyarországon mindenki a versenysporttal és az olimpiai érmekkel köti össze. Tehát a mozgás az ne az legyen, hogy jaj, most le kell fogynom 5 kiló gyorsan, most akkor ebben a hónapban minden nap fog futni, hanem hogy élményt találjunk, akár a futásban is, nem mindig ugyanazon a betonkörön a lakótelepen kell futni, hanem ki kell menni kicsit távolabbi helyekre, a Margit-szigetre, a hegyekbe, vagy lehet kerékpározni a családdal, és hogyha ez élmény, tehát egy szórakozási faktor, amiért rengeteg pénzt fizetnek az emberek, hogy egy moziba elmenjen, igen, vagy egy vidámpark, vagy bármi, igen, és biciklizni, meg futni tök ingyen lehet az ember, igen, csak vegye a fáradtságot, és ebbe a gyönyörű tavaszi napsütésben. Nem is értem tényleg, hogy tudnak emberek bennülni a 4 fal között, kivéve amikor dolgoznak, vagy egyéb kötöttség van. És hogyha ez így lesz, akkor ez egy természetessé válik, mint hogy mondom, számomra az teljesen az, és nem is értem, hogy emberek hogy csodálkoznak rá, hogy én még mozgok, meg még versenyek, meg minden. Jó, persze az is egy motiváció, tehát nyilván a magyar bajnoki címeken túl egy nemzetközi siker, vagy más, ez meg a másik. Új dolgok kipróbálását. A sport, annyiféle sportágban most már egyre több, igen, akár csak futás alapú sportág is, amiben véletlenül csöppentem be a duatlonba, triatlonba, öttusába, hogy az emberek nyitottnak kell lenni arra, nem nagyon extrém dolgokat, tehát most én nem kezdnék el már BMX-ezni, meg nem tudom én downhill-ezni, vagy síugrás, vagy ilyesmiket, de mondjuk a futás alapú sportok tipikusan olyanok, amit bárki űzhet, és hogyha nyitottak vagyunk arra, hogy ezt egy kicsit megfűszerezzük egy kis úszással, kerékpárra, akkor ott a triatlon, egy kis lövészettel, akkor ott az öttusának az alapszakág, az a lézeron, amit volt szerencsém kipróbálni néhány éve pont egy itthoni világverseny kapcsán, és véletlenül nyertem, és aztán úgy ragadtam ott, és ott mindig sikereim vannak. De ez egy viszonylag egyszerű dolog, hogy futás-lövészet, ezt bárki kipróbálja, most már lézerpisztolyok vannak otthon, a konyhában is lehet vele gyakorolni. De mondjuk ennek kapcsán belerángattak, tavaly először itt volt Magyarországon a Masters korosztály világbajnoksága, hogy hát próbáljunk ki az öttusát is, hát ott már csak még egy kicsit úszni kell, meg kicsit vívni. Mondtam, jó, de hát a vívás, hát az mégis egy speciális dolog. Meg lehet tanulni. 2 hónap alatt annyira megtanítottak, hogy ott is sikerült végül egyéniben, csapatban és váltóban is világbajnoki címet nyernünk. De mondom, ez egy extrém példa, de az, hogy nyitottak legyünk arra, és akár hobbi szinten kipróbáljunk olyan dolgokat, amit korábban nem csináltunk, az egyrészt fizikailag egy nagyon jó fejlődési lehetőség, másrészt mentálisan, hogy az ember, hogyha a fiatalság miről szól, nyitottak vagyunk új dolgokra, és abban örömünket lejjük, és ami örömünket lejjük, azt meg tovább gyakrabban fogjuk csinálni, és szóba se kerül az, hogy ez egy fárasztó, már megint futni kell menni, és akkor nem is érdemes menni, mert akkor az csak fárasztó, előbb sérülés lesz belőle, vagy összevész a család, vagy a 2 barát, hogy most miért kellett, nem kellett volna, esik az eső, megmondtam. Nem, tehát legyen élmény a sport, vagy a mozgás, ez nagyon fontos. Hát nekem most nagy élmény volt. Kutyát sétáltattam, minden nap sétálunk egy olyan 4-5 kilométert, és valamiért úgy éreztem, hogy hazafelé menet nekem futnom kell. És futottam egy kilométert betonon az öreg 20 éves túrabakancsomba, és éreztem utána, hogy a talpam nem 100%-os. Kaptam egy olyan talp- és sarokcsontgyulladást, hogy járni nem tudtam. Én 2 napja, a kollégáim itt néztek, hogy mi történt velem, úgy volt, hogy a jobb lábamat azt csak húztam a bal lábam után, de úgy, hogy csak a lábujjaimat tettem le, mert ha a sarkam földhöz ért, már nem bírtam. Egyedül egy ilyen vastag, egy ilyen vastag talpú futócipőbe jártam az elegáns ruhához, mert az volt az egy, amit kibírtam, és mondom, én időnként azért sérülök meg, hogy le tudjam tesztelni, hogy még mindig hatékony-e az általunk gyártott Safe Laser készülék. Ezekre például tipikusan én is szoktam használni ilyen 3 nap. És 3 nap után most nem fogok itt elkezdeni futni, de hogy gyakorlatilag mondjuk azt, hogy egy 95%-kal csökkentette a fájdalmat. Nyilván ilyenkor ez egy óriási hiba, és mindig ezt mondjuk a sportolóknak, hogy a lézernek a szervezetre van egy biostimulációs hatása, tehát ami serkenti a regenerációt, van egy gyulladáscsökkentő hatása, és ezen keresztül van egy fájdalomcsillapító hatása. Viszont annyira erős a fájdalomcsillapító hatás, hogy már nem érezzük a fájdalmat, de még nem gyógyult meg a szervezet. És mindig ezt mondom a sportolóknak, hogy attól, hogy nem fáj, ne kezd el még magad terhelni, mert még tart a gyógyulás. Úgyhogy nekem sem fáj már a lábam,
de azért még egy néhány napot várok, mire a következő Igen, a síelés fájdalom lesz. az minden mozgásformánál, vagy az átlagos emberi életvitelében is egyfajta Igen. érzés, tehát az érdemes figyelni. Tehát oké, a sport vagy a versenyszintű eredmények elérése némi fájdalommal is jár, nyilván néha össze kell szorítani a fogunkat, de az ilyen jellegű túlterhelések, sérülések mind megelőzhetőek. Egyrészt megfelelő sporteszköz használatával. Igen, tehát ez nem volt ideális. Bakacsban nem futunk. Most hát tényleg annyiféle szuper technológia van, ami kíméri az ember lábát, vagy pedig hát utólagosan ilyen fajta regenerációval, vagy megelőzésként is megfelelő bemelegítés, nyújtás, lazítás és a lézerkezelés, ami valóban számtalan mikrosérülés, tehát nagy sérülésem nem volt, az első volt az a vállműtétem, de épp azért, mert megelőzésként, ha érzem az Achilleszem, a térdem egy kicsit fáj, akkor mindjárt egyrészt tényleg a vízterápiát mindenkinek tudom ajánlani, ez bárki számára elérhető, egy uszoda, vagy egy szauna, vagy egy gyógyvizes termálfürdő, de ezt sokkal egyszerűbben házhoz viszi az egyszerű kis lámpa, amivel otthon megvilágítjuk a lábunkat, a lézeres kezelés. Akár kölcsönösen a családtagok segíteni tudnak ezzel egymáson. Még a válladra visszatérve, mert ugye neked volt egy sérülésed, lézerezted, és utána meg kellett műteni. És nagyon sokan kérdezik, hogy a lézerrel el lehet kerülni a műtétet? És elvileg igen, mert ez az orvosi utasítás, tehát nem magamtól találtam ki, tehát ő azt mondta az orvos, hogy nem szakadt el, csak beszakadt részlegesen ez a vállizom, és hogy ennek a regenerációja megoldható. És valóban regenerálódott is bizonyos mértékben, tehát nem nőtt vissza az izom nyilván, és hát azt mondták, hogy civilként én nagyon boldogan élhetek ezzel így, de hát hogyha szeretnék még sportolni, versenyezni, úszás, kerékpár, kosárlabda, stb. Tehát amire igazán szélsőségesen is terhelem a vállamat, akkor viszont muszáj volt műteni. Viszont a műtét utáni regenerációban is nagyon fontos volt, hogy ott a sejtek rugalmasságát elősegítette és a regenerációját. Igen, azért kérdeztem erre rá, mert ezt a tévhitet akartam eloszlatni, ami az emberekben van, hogy a lézert mi azért csináljuk, és az emberek azért használják, hogy ne kelljen megműteni. Tehát a műtét van olyan, amikor egy műtét elkerülhető, és van, amikor azzal teszünk rosszat, hogy az embert nem műtjük meg. Tehát az, hogy egy műtét elkerülhető vagy nem, ez egy orvosi döntés. Minden ember más, más a korképe, más a sérülése, más. Tehát, hogy ezt nem lehet így előre megmondani. Viszont amit fantasztikusan jól csináltál, hogy te a műtét előtt használtad a lézert. Magyarországon ez nem egy elterjedt, nem egy bevett dolog, a prehabilitáció, tehát a beavatkozásra való felkészülés, de ugye mi főleg nagyon sok térd és csípő protézist, sos beteggel találkozunk, és ilyen ortopédsebészekkel állunk kapcsolatba, és ők például abszolút támogatják azt, hogy a műtét előtt mindenki használja a lézert, mert azáltal, hogy csökkenti a gyulladást, egy sokkal tisztább műtéti terület lesz, sokkal könnyebb lesz a műtét, ami mondjuk a betegnek is jó, mert ez kevesebb. Megőrzi valamennyire az izom rugalmasságát, ha egyébként az elszakadt izom visszahúzódik, összetapad, becsomos. Tehát egy tiszta műtéti terület lesz, és a lézer utána, ahol az igazi kulcs, az a műtét utáni rehabilitáció. Viszont amikor beszéltünk még a riport előtt, ott mondtad, hogy gyógytornázol is, és én ennek azért nagyon örültem, mert a safe lézerterápia a mozgásszerű sérülésnél nem egy monoterápia. Tehát ott nem a helyette, lézernek mellette. Igen. Kéz a kézbe kell járni, és gyógytornát is csinálod, ugye? Igen, sőt masszázs is, meg minden egyébben is ezek a vizes kezelések. Tehát én azt mondanám, hogy nem egy csodaszer, de tehát nem minden helyett van, hanem mindennek a kiegészítéseként. Tehát ettől függetlenül kell csinálni gyógytornát, ettől függetlenül oda kell figyelni Pontosan, a regenerációra, Pontosan. és minden egyéb orvosok által előírt utasítást érdemes betartani, de mindenképpen fájdalomcsillapítás, gyulladáscsökkentés, regenerációban biztos egy nagyon jó segédeszköz. Számomra a manuálterapia az Isten. Nekem volt egy válfájdalmam, így a hétköznapi életben nem zavar, de így néha éreztem. És egy gyógytornász 2 alkalom alatt úgy helyre tette a vállamat, nyilván használtuk mellette a lézert is, de önmagában a lézer az elmozdult dolgokat nem fogja visszatenni a megfelelő helyre. Viszont a gyógytorna sem elég önmagában. Tehát a gyógytorna és a lézerterápia az megint csak olyan, hogy mindkettőt alkalmazni kell. És hogy van a vállad? Most köszönöm, jó, hát most már fél évvel a műtét után
heti 2-szeri gyógytornával, masszázsal, és hát némi kis úszás most már könnyedébben lehet. Tehát nagyon fontos, hogy az aktivitás az izomnak az megmaradjon, illetve hát a 1 hónap leállás, mert 1 hónapig teljesen rögzített, mozdulatlan karral kellett élnem, az volt a legszörnyűbb, legnehezebb. És ezt bírtad? Tehát te türelmes vagy nehezen. A gyógyulással szemben? Szintén, hogy az orvosom nem hallja, hogy már a 3. héten én legalább annyit csináltam, hogy bár itt volt ez a nagy csomag, ugye a hónomat, és ki volt peckelve, ki volt támasztva a karom, és akkor a spinning kerékpárra felültem, de úgy, hogy ezzel nem tudtam támaszkodni. Ugye ennek van egy ilyen kerete elől, amire a törőközőt rácsavartam, és akkor a fejemmel így rábólint, és akkor csak a lábam járt, próbáltam a felső testemet elszeparálni, mondták semmi mozgás, mert a legkisebb, ugye itt cérnákkal volt összevarva izomrostok, és akkor elkezdtem egy kicsit előbb a rehabilitációt, mint talán az orvosilag javallott lett volna, de ehhez képest egész gyorsan javult, és ami legfontosabb, nem esett le a keringésem, meg az állóképességi szint, vagy az aerob szint, mert egyfajta alapmozgást, vagy pulzusszámnövelést azért minden nap próbáltam. Tehát akkor te sem egy türelmes beteg vagy, aki csak fekszik és várja, hogy majd meggyógyul. Hát nem, én nem hiszek abban, tehát az biztos, hogy mindenfajta leállás, vagy passzivitás a többi szervnek a leépülését is jelenti, és akkor a újraindítás az még nehezebb. És hát ahol keringés, ha nincs keringés, ugye akkor nehezebb, hogy van egy keringés, van egy egészséges oxigéndús vér eljuttatása az adott területre is, legalább közvetve. Meg az emberek a hangulata a másik nagyon fontos, hogy nem mindegy, hogy bele süppedek, és úristen, most sánta vagyok, béna vagyok, semmit sem tudok csinálni, az egy nagyon rossz, és a rossz hangulat az negatívan befolyásolja szerintem a gyógyulási folyamatot is. Ugye mi rengeteg beteggel kerülünk kapcsolatba a klinikai kutatások során is, illetve a Safe Laser terápia során is, és pont erről beszéltünk a Horváth Évával az előző műsorban, hogy ez a mentalitás, hogy valaki meg akar gyógyulni, és hogy áll ehhez az egész folyamathoz, ez döntően meghatározó. Én egy nagyon rossz beteg vagyok, mert nem bírom elviselni azt, hogy időbe telik a gyógyulás. Tehát amikor leszakadt például a jobb bicepszem, és nem mozgott a karom, mondom, én nem fogok most ott feküdni, vagy valamit. Fogtam magam, egy gurtnival rögzítettem a mentőmellényemhez a kezemet, azt mondtam, nekem foil surfhöz 1 kez is elég, és bementem szörfözni. És pont egy orvosbarátom lenn volt, aki azt mondja, hogy ő pályafutás alatt ekkora marhával nem találkozott. Természetesen utána rásérültem, és a részleges szakadásból lett egy komolyabb szakadás, ami utána több mint fél évig gyógyult. De amit én összehisztiztem az orvosoknak, hogy nekem gyorsabban kell, és az lett a vége. Igen, ez biztos, hogy ez befolyásolja a gyógyulást. Hát nyilván te is tudod, hogy ez egy negatív példa, meg okultál már belőle, de tényleg így van, hogy azért azt mondom, csak ismételni tudom magam, hogy ne gondoljon senki semmilyen eszközről, még erről sem, hogy ez mindent is megold és csodaszer, kombináltan kezelendő és használandó, de hogy pozitív hatás az egyértelmű, de mindamellett azért az orvosoknak a segítő tanácsait azért próbáljuk betartani. Igen, bár én ezt mérnökként másképp látom, mert valóban a Safe Laser terápia nem csodaszer. Még. De majd a következőnk, amit csinálunk, amin dolgozunk. Tehát nagyon sokan kérdezik, hogy mi alapján választjuk, hogy milyen új eszközöket fejlesztünk, meg milyen kutatásokat. És alapvetően mindig azt, ami a családban történik. Tehát ha van valami probléma, mondtad például, hogy neked hátulról kellett világítani a válladat, ami kényelmetlen igen, volt. Nehéz egyedül, nehéz megoldani. Ezen én is átmentem, és bízom benne, hogy már egy év sem szükséges hozzá, hogy egy olyan készülékkel kijöjjünk, amit már nem kell tartani. Bár mivel ez szabadalmaztatás alatt van, ez lehet, hogy erről még nem lehet beszélni. De viszont én, bocsáss meg, hadd kérdezek, hogy én hallottam azt is, hogy van egy másfajta, nem csak az izmokra ható, hanem akár szívtájék és egyéb problémákat megoldó változat is, amiben szintén van személyes tapasztalatod, vagy ez még korai erről beszélni? A múltkori, ugye, mint orvostechnikai cég, nekünk van felügyeleti szervünk, az NNGK, Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ, van tanúsító és szervezet is, és én nagyon szeretek beszélni az újdonságokról, fejlesztésekről, mert ez hajt minket. Tehát van egy új projektünk, aminek az a jelmondata, hogy mentsünk meg még egy életet. És nem az egész világot, csak egy következő embert. És sokan kérdezik, hogy mi miért dolgozunk ennyit. Tehát ez egy sikeres cég,
Mert egyszerűen az egésznek nem ez az értelme, hogy mennyire sikeres a cég, hanem az, hogy mekkora hatást tudunk érni, hogy mutattad a belső szerveket. Igen. Rengeteg ember, több százezer ember él olyan problémákkal, amikre a lézer, tehát amikor mi kutatásról beszélünk, itt kétfajta kutatás van. Van, amit úgy hívunk, hogy alkalmazott kutatás. Amikor egy konkrét kórképet vizsgálunk, legyen ez mondjuk bármi is, mielőtt még valami kicsúszik a számon, de van az alapkutatás, amikor nem egy konkrét betegséget kutatunk, hanem hatásmechanizmust. És ebből azért nagyon-nagyon fontos az alapkutatás, mert ez az egész fejlődésnek az alapja. És pont tegnap volt egy gondolatcserénk belgyógyászokkal, hogy milyen irányba lehetne haladni. Műszakilag azt már meg tudjuk oldani, hogy elérjük a belső szerveket, de nyilván még mire ebből egy elfogadott terápia lesz, ehhez még kell kutatni, ehhez kell klinikai validáció, kell készüléktanúsítás, de én azt gondolom, hogy rengeteg olyan betegség van ma, amit a jövőben a lézerrel csodálatosan lehet majd gyógyítani. Úgyhogy ezzel most megint csak egy jó biztatást adta arra vonatkozólag, amit én egyébként is vallok, hogy mi emberek ugye egyébként 100-120 éve vagyunk tervezett, hát csak rajtunk múlik, hogy meddig élünk, hogy hány végén égetjük azt a bizonyos gyertyát, és hát az orvostudomány meg folyamatosan fejlődik, mint hogy a lézertechnika, és hogy talán még egy 20-30 év eltelik, és elkezdek öregedni, akkor majd jön egy ilyen segítség, és újabb 10-20 évet ad nekem még. Beszéltünk egy témáról, amiről részletesen nem beszélhetek, de egy kicsit talán megemlíthetem, ez a longevity. Tehát ugye ma mindenki, ez ma a hívószó, minden már kimegyek és veszek egy levegőt, az már egy longevity. Mi egy picit másképp közelítünk hozzá, mi génszinten vizsgáljuk a dolgokat. Vizsgáljuk a génexpressziót, tehát hogy a lézerrel mely géneknek a hatását, tehát az aktivitását tudjuk változtatni, fokozni. Vizsgálni fogjuk ezt DNS szinten, a telomereket, tehát ez egy nagyon-nagyon izgalmas terület. Az a szerencsénk, tehát az a tudatos irányunk, hogy rengeteg adathoz jutunk hozzá a kutatásokhoz. Akár az experimentális kutatásból, akár az in vitro kutatásból, és ez az alapja ezeknek a longevity elképzeléseknek. Én bízom benne, hogy egy éven belül ezek konkrét kutatások lesznek, és konkrét olyan eredményeket tudunk felmutatni embereknek. Tehát amit ugye már most tudunk, hogy a bőrben 45 olyan génnek az expresszióját tudjuk fokozni. Itt beszélünk 500-szoros aktivitásról, ami a bőrnek az öregedésével kapcsolatos, a stresszválasszal a bőrnek. Tehát van a leghíresebb longevity gén, amit kutattunk, ebbe most így nagyon nem mehetek bele, de annál is egy 500-szoros fokozódást tudtunk. A pluripotens őssejteket vizsgáljuk, hogy azokat hogyan tudjuk a lézerrel változtatni, és én azt gondolom, hogy lézer egy jó szó, hogy nagyon fényes jövő vár erre a területre, tehát a longevity-re, és pont te lennél a legjobb modellje a longevity-nek, mert mondjuk így 30 év múlva, amikor megnyersz még nem tudom én hány versenyt, amikor megkönnyülsz, mert olyan túl sok induló nem lesz. De nagyon-nagyon lelkes vagyok ezért a témáért, mert én azt gondolom, hogy a legtöbb ember szeretne nem csak sokáig élni, hanem egy egészséges, aktív életet, amire komolyan nálad jobb példát én most nem ismerek. Hát a legfontosabb, igen, ezt én is csak így összegzésként ezt tudnám mondani, hogy valóban is ezt tapasztaltam elmúlt években, a longevity minden életmód konferencián, egyéb helyeken, ahol dolgozom, hívnak előadónak, műsorvezetőnek és egyéb szerepekbe. Ez mindig ez kerül szóba, hogy egy dolog, hogy sokáig élne, másik pedig az, hogy oké, de lehetőleg még nem kerekesszékben, meg nem ágyban fekve, csak mindenféle eszközökkel életben tartva, hanem hogy az legyen legalább 90%-ban az ember életkorának legyen, ami még aktív és még élvezni tudja az őt körülvevő természetet, meg a pozitív dolgokat és a saját aktivitását, mert hiszen akkor élünk igazán, ha még mozgásba tudunk maradni, és a környezetünkre, a családunkra is pozitív hatásként, segítőként, a társadalmat élvezni tud emberként hatunk, nem pedig egy felesleges
koloncként, amiért legyünk őszinték, egy bizonyos kor után sokszor egy gond az idős ember a családnak, és legalább ezt kéne elkerülni. Ez a nyomasztó az idős embernek is szerintem, hogy érzi, hogy rászorul a családokra. Minél tovább legyen az, hogy fent tudja 80-90 is valaki tartani a életfunkcióit és aktivitását. Ez nagyon szerencsés, jó dolog lenne. Hát, ugye legtöbbet most a mozgásszervi fájdalomról, sportról beszéltünk. Beszéltünk kicsit a longevity-ről, és én azt gondolom, hogy a longevity-nek talán a legfontosabb része az a neurodegeneratív betegségek. Tehát, hogy az egy szörnyű dolog, amikor van egy egészséges teste, valakinek tudna mozogni, de a demencia, a primer progresszív afázia és az ehhez kötődő társbetegségek gyakorlatilag értelmetlenné teszik az életet, és egy hihetetlen súlyt tesznek a családra is. Jelenleg nekünk nincs ezzel kapcsolatos futókutatásunk, de léteznek olyan kísérleti eszközeink, amivel tervezzük, hogy ezen a téren is előrelépést. Igen, közvetlenül most is ezt is segítitek elő, mert, mert a mozgás így van. Amíg a mozgás, aktivitás megvan, addig az ember mentálisan is nyitottabb tud lenni. Persze mindig kell találni szellemi és egyéb kihívásokat is, és akkor tudunk hasznos tagja lenni a társadalomnak, a családnak, és mondom, nem koloncként, hanem élő, aktív tagjaként részt venni a mindenféle közösségi eseményben, és akkor ez visszahat, és akkor a mentális egészség és a jó kedv, jó hangulat az a fizikai egészséget is tovább élteti. És ilyen szempontból közvetett hatásban mindenképpen nagyon jó ez a készülék. Én emlékszem egy műsorodra, Mozdulj jókor? Jókor mozdulj. Vagy Jókor mozdulj, ahol dr. Gáspár Lajossal beszélgettetek arról, hogy az időseknek milyen segítséget jelenthet a lézer. És én ott csak néző voltam abban a műsorban, fantasztikusan jó műsor volt. Rengeteg megkeresést kaptunk utána, tehát komolyan, még én nem is emlékszem, bármilyen adón lement műsor, hogy annyi megkeresést kaptunk volna, mint a műsorad után. És ott Gáspár tanár úr fantasztikusan elmagyarázta, hogy a mozgásszervi fájdalom az ugye jár egy életbeszűküléssel, jár egy szociális szeparációval, és hogy ez triggereli azt a demenciát, tehát azt a szellemi leépülést, ami nagyon sok ember sújt, és hogyha mi helyre tudjuk hozni a mozgásszervet, újra fájdalom vagy kevesebb fájdalommal tud egy aktív életet élni, akkor eznek mentálisan már csak a mozgás, hova milyen pozitív hatása van, illetve az, hogy akkor találkozik a szigeten a barátaival, el tud menni, tehát ez egy fantasztikus pozitív spirált tudunk elérni. Nem értem, hogy közhelyeztem, hogy épp testben, épp lélek, tényleg így van, hogy, és nem csak azért, mert hogy akkor nincs fájdalmunk, és akkor van időnk jó kedvűnek lenni, meg van minden, hanem így, ahogy mondott, a közösségi eseményekben, mozgásban, helyszíneken, bármilyen tevékenységben részt tudunk venni, akkor az egyfajta szellemi felszabadulás, hangulatilag is egy nagyon pozitív és nagyon jó dolog. Úgyhogy ezért fontos az, hogy fizikailag rendben legyünk, és azért a lézerrel, meg egyáltalán általános napi aktivitásunk fenntartására sokat tehetünk. Ez egy nagyon érdekes szituáció volt, hogy megint én villamosmérőként egy műsorvezetőt interjúoltam. Hát, ugyanez volt a Horváth Évával is, hogy ő volt a műsorvezető, és én próbáltam az ő szerepébe lépni. Hát nem, mi is ugyanúgy emberek vagyunk, és próbálunk egészségesek maradni, és szerintem az nem baj, ha megosztjuk mi is a nézeteinket a nézőkkel. Viszont úgy gondolom, hogy a következő alkalommal fordított lesz a helyzet, és te leszel megint a műsorvezető, és remélem egy picit jobban belemehetünk addigra már a longevity nagyon és szívesen. a szép lézerterápia kapcsolatába. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez nagyon hasznos volt ez a beszélgetés, én nagyon élveztem, és tényleg lehet nagyon sok jó elméletet mondani, de egy élő példát mutatni arra, hogy egy aktív élettel milyen fantasztikus életminőséget lehet elérni, ez zseniális, és tényleg nagyon köszönjük. Hát én köszönöm, nagyon örömmel tettem eleget a meghívásnak. És ha bármikor a lézer ebben neked segítség, akkor örömmel segítünk. Köszönöm szépen. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Remélem, hogy sok nézőnket inspiráltuk a mozgásra, tehát alapvetően ez a mai műsor ez arról szólt, hogy mozogjunk, és ha
fájdalmunk van, akkor a lézerterápiával segítsünk azon, hogy még többet tudjunk újra mozogni. Úgyhogy mindenkinek nagyon-nagyon szépen köszönjük a figyelmét, nagyon jó egészséget és egy aktív életet kívánunk mindenkinek. Viszontlátásra! Viszlát!